A mai videóban megmutatjuk nektek, hogy hogyan raktuk össze az első oktatóanyagunkat. Lesz itt tánc, lesz itt idegeskedés, és lesz itt kézfelvétel is. Úgyhogy ha kíváncsiak vagytok rá, hogy megy ez, akkor tartsatok velünk! Na, működik? Megnyomjuk a gombot. Mi? Mi az, hogy nem tudod? Hát állítsd meg, azt nézd meg, és komoly. Én tudom, hogy mondtam, hogy mindent felveszünk, de az ennyi... Nem tedd meg ilyen közel az arcomhoz azt a kamerát. Nem, le kell mennünk a totemért egyébként, mert lent hagytuk a totemet. Let me break it down for you, Mark. Hoppá! Mit csinálsz? Ott van túl az a szép zöld autó, ez is a miénk. Hoppá! Gyere, mielőtt el nem ütnének, jó? De most hol a kocsi? Ott a kocsi. Ne jegyél meg, én tudom, hogy hol álltam meg. Az autó, látod? Most pedig kizártam. Amúgy lehet, hogy inkább a környezetet veszem, mert ez sokkal szebb. Ja, mint én? De nincs lemosva az eleje. Hoppácska! Jó, ezt kivágjuk. Azt videóz inkább, hogy kiveszem ezt a lószart innen. Könnyebb, mint amilyennek tűnik. Várjál, ez olyan, mint az a mexikói mém, tudod, amikor felcsapja. Jó, menjünk a picsába, várjál. Segítsek? Nem kell segítened. A kamerát fogjad, ne engem. Mármint, nem tudom. Ne engem! Nem tudom, mit mondtam. Engedd el. Jó, menjünk. Nehéz? De, hát nem nehéz, Segítsek. csak nem látod az arcomat. Azt hiszik, hogy arany van benne egyébként, de nem. Tudja, mint olyan templomokban, ilyen urnát, mint... Tessék, zárd már ki az ajtót. Ne integessen, nem zárd ki, mert leszakad a vállam. Zárd ki, igen, kizárom. Remélem hátul leüti a fejedet. Na, hanyadikra megyünk. Így össze. Tánc? Milyen tánc? Hagyjad már békén. Várjál, álljál meg! Mit csinálsz? Vonulok. Igen. Ezt egyébként használjuk valamire, vagy felhoztam Fűtés. vissza? Milyen fűtés? Fűtés. Ja, fűtés. A rakétavertük. Lesz bontani, mert van itt valami rollap, föl kell húzni. Igen, kijönne belőle egy adag lódarás. Várjál, már jó helyet kell neki találni. Hát itt a kukam, hát itt jó. Az jó lesz. Nem, Hoppá. mert most ezeknek milyen hoppá, nem történt velem semmi, nem gondjál. Ja nem, magamnak mondtam. Nem? A technika ördöge. Az a lényeg, hogy el kell találni jól a lyukat. De most segítesz, vagy videózol? Nem, videó. Várjál! Nem jó. Várjál, mert azt mondták nekem úgy kell, hogy ki kell fordítani a lábakat először. Ezt ki mondta? Az, aki csinálta a rollapot. Ja. Azt mondta, várjál, ezt meg kell így fogni. Várjál, mert fölborultam majdnem. Az igen. Azt akkor ezt itt meg kell. Hello. Zoom. Hello. Ez olyan, mint amikor volt a nagyfater elszabadulva, az a zoom rész. Valamivel egyetértünk volna, és fel kell írni. Mi a szó? Most ennyire boldog vagy ezen hír hallatán, végre valamiben egyetértünk? Tudni kell azt, hogy Bambi nem ért az élethez, és ezért nem értünk egyet egy csomó mindenben. De elnézzük neki. Fiatal még! Mi van? Csak egy pillanat, jó? Megjöttem. Hallod, Jó. leégett a vállam. Mit csináltál? Leégtem a napon. Kim voltál a napon? És még el se kezdtünk forgatni. Na ez a baj. De elrontottad ma. Mit rontottam el? Pillanatot, mint mindig. Ja, bocs. Egyébként jól néznek ki, figyelj. A büdös szájbakút. Nem tudom mit. Egyébként most jobbak a fények? Már igen, mert ide világít nagyba ez a softbox, nem? Hát, még így sem vagy annyira. Na jó, elindul vagy nem? Jobb, ha hazamegyünk. Mit énekeltél? Fabulous. Nem ismered? Nem, dehogy ismerem. High School Musicalt nem? Ó, hagyjál már békén! Csak a Dexter meg a Breaking Bad. Kedvenc filmem a High School Musical. De az nem egy sorozat? Zac Efron? Az nem egy sorozat? 3 része van. Tehát akkor ez sorozat. Film! De ha 3 része van, akkor sorozat. Miért nem? Film. 3 részes film. Hát jó. Én elfogadom. Mit fog csinálni a telefon? Fel fog robbanni? Be fog telni a tárhely. De hogy fog betel? Van rajta 128 giga szabad. Ez a telefon, ez új. Igen. Igen. Ennyi lehet? Hát ne tőlem kérdezz, hát nem az enyém. De egyik az enyém lenne, nem adnám oda. Jó van, már nem kell itt most megsértődni az ilyen dolgokon. Bika vagyok. Dika. Úgyhogy csinálnak ilyen kontentet és ilyen asztrológiás kontentet. Kérem? Ilyen jósolósak. Tenyeremből, vagy miből? Aha. Hallod, meg tudom jósolni, hány gyereked lesz, fiú vagy lány, meg hogy boszorkány vagy-e, meg hogy mikor halsz meg, mikor talál rád a szerelem. A mikor halsz meg érdekel. Többét. Mikor lesz törés az életedben. Azt Az is milyen nem tudom. törés? Hát Poharat bármilyen. most leverem, törés van, nem? Nem tudom, miről Nem úgy beszélsz. törés, hanem hogy nem tudom, eltörik valamit, vagy lesz egy nagyon, nem tudom... A nehéz múltban időszakot. is meg tudod ezt mondani? Én a múlton Pedig az- nem gondolkozok, én csak a jelenen. Főleg te hallod, olyan sötét vagy. Hát tudom. Gyikod befeszít. Mi van, öcsém? Ezért gyúrtunk. Hol a trinyó, hol a
Alatrinyú. De akkor meg tudjuk az országjárás közepette tartani a Radnai Márk hasonlás versenyt. Radnai Márk hasonlás esélyt. Üdvözlünk mindenkit az ATX Roadshow-t. Először beszélünk a programról, utána ebédelünk, végül pedig Radnai Márk hasonlás versennyel zárjuk a napot. Fődíj, tombola szelvények. Nem tudom. Annyian jönnének. Radnai Márk hasonlás versenyre? Mindenkit megvernék egyébként. Jó, a magasságommal nem, de mert nem vagyok olyan alacsony, mint Radnai Márk. Mi alacsony? Akkor, mint Magyar Péter pedig körülbelül idáig ér. Na most összetört benned egy világ. Tudtam. A vágók, ne nézzétek vissza. Most elhitetjük, hogy amúgy vannak vágók. De nem, tényleg, tehát hogy ki hozza ezt a virágizét? Milyen virág izé? Ja, már az iPhone felismer úgy, mint virág? Igen. Én vagyok a legszebb virág. Te ilyen napraforgó vagy. Hallod, amúgy így nagyon szarok a fények. Mi? Minden így nagyon szar. Hát igen, mert szembe videózol a softbox-szal. Tában vagyok a dolgaimmal. Csináld azt, amit... Hideg a víz és éget a nap. Mindenki itt van, aki számít, csajok, meg az alkohol elkábít. Kamerázol? Faszom. Várjám, kéne keserve valahogy felszereltük ezeket, most már csak rendet kéne rakni az asztalon. Figyelj, ha én nem vagyok fontos üzletemben, legalább a laptop azt a kinézetet kölcsön. Ja, szerintem kezdhetjük. Itt vagyunk. Jó, azért ennyire nem durva a helyzet. Jó, elfigyelj, el akartuk dramatizálni, hogy majd ez lesz a hook, tudod, hogy így nagyon így le vagyunk szedálva, és akkor így ennyi volt, vége az üzletnek. Tudod ilyen? Tudod ilyen? Szóval, mit mondjunk? Ez lett volna az első kis vlogunk, köszönjük, hogy megnéztétek, és további tartalmakért pedig iratkozzatok fel a YouTube csatornánkra és a további social felületekre. Iratkozz fel, mert itt szenvedünk. Iratkozz fel! És ennyi. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!